Afgán nők és lányok tiltakoztak az ellen Kábulban, hogy korábbi ígéretével szemben a tálib vezetés mégsem nyitotta meg az iskolákat a 6. osztályos, illetve annál idősebb lányok számára. A tüntetők a kábuli oktatási minisztérium előtt demonstráltak. Ez a nőjogi aktivista azt mondja, a táliboknak engedélyezniük kellene az iskolába járást minden lány számára, mert a nők képviselik az afgán társadalom felét. A tálibok nem rekeszthetik ki a társadalomból őket, akik váltvának vetve dolgoznak együtt a férfiakkal Afganisztánért. A minisztérium március 23-án bejelentette, hogy az ország 34 tartományából 28-ban újra nyitja az iskolákat a maximum 11 éves lányok számára. Az idősebb korosztályok kizárását az iszlám jog szigorú értelmezésével, azaz a sáriával indokolják. A 2014-ben Nobel békedíjat kapott Malala Yousafzai a katari Dohában szombaton azt mondta, meglepte a szerdai fordulat, amellyel a tálibok elveszítették az afgán emberek bizalmát, hisz korábban kötelezettséget vállaltak. Ezzel együtt úgy gondolja, hogy a remény még nem veszett el, bízik abban, hogy a döntést megváltoztatják. Az ENSZ, az UNESCO, az Egyesült Államok és az EU felszólította a tálibokat, hogy haladéktalanul vonják vissza döntésüket. A nemzetközi közösség az oktatáshoz való egyenlő jogot a tálib rezsimmel a segélyekről és a politikai elismerésről folytatott tárgyalások egyik bázispontjává tette.